Sziasztok! A mai videóval útnak indítok egy szendvicses sorozatot, melyben sorra veszük a világ minden tájáról a leghíresebb szendvics variációkat. Amíg itt nézitek ezeket a nyálfakasztó váó képeket, elmondom, hogyan is született meg ez a máig híres szendvics. A mondák szerint a pulled pork, vagyis a tépet disznó eredete egészen a spanyol telepesek Amerikába érkezéséig nyúlik vissza. Amikor is megfigyelték, hogy az ott élők hogyan használják a füstöt és a füstölést a húsok tartósítására és elkészítésére. Innen ered a híres amerikai barbecue, ami nem összekeverendő a grillezéssel. Legjobban Amerika déli államaiban terjedt el a sertéshúsfogyasztás, és innen már csak egy lépés volt a tépet malac létrejötte. Most, hogy mindannyian kellően éhesek lettünk, ideje nekiállni az előkészületeknek. Térjünk is rá a húsra. Oké, hogy disznó, de melyik része? Ha szeretjük a zsírosabb, szaftosabb húsokat, akkor egyértelműen tarja, de ha inkább kevésbé zsírosabb irányba mennénk el, akkor teljesen megfelelő a lapocka vagy a comb is. Fontos, hogy jól itassuk le a húsra a nedvességet, hogy könnyen be tudja szívni a fűszerkeveréket, ami a következő fűszerekből fog állni. Római kömény, chili paprika, mustármag, koriandermag, rozmarin, szegfűbors, kardamon, fahéj és füstölt paprika. Az egész fűszereket egy késes őrlőben vagy mozsárban porrá őröljük, majd hozzáadjuk az őrölt fűszereket a keverékhez. Egy-két teáskanálnyit tegyünk belőle félre a barbecue szószhoz, a többivel pedig egyenletesen masszírozzuk be a malacunkat, különösen figyelve, hogy egyik porcikája sem maradjon pucér. Ha ezzel végeztünk, tegyük vissza a húst a hűtőbe, hadd pácolódjon legalább egy napot. Amikor elérkezett a húsütés napja, vegyük ki a hűtőből, töröljük ismét szárazra, és várjuk meg, hogy kissé felmelegedjen. Közben egy tűzálló serpenyőt egy kanál sertésír társaságában kezdjünk el forrósítani. Fontos, hogy tényleg nagyon forró legyen a serpenyő. Ez azért kell, hogy megpirítsuk a hús minden oldalát, ezáltal egy kérget képezve rajta, így a finom szaftok nem fognak elszökni. Közben melegítsük elő a sütőt 135 fokra, és hámozzunk meg egy nagy vagy két kisebb fejhagymát. Ha a hús minden oldalán elkészült a kéreg, tegyük a serpenyő aljába a hagymát, és arra helyezzük rá a húst, így mindenhol egyenletesen fogja érni a hő. Locsoljunk a serpenyő aljába egy fél bökre vizet, helyezzük el a maghőmérőnket a hús közepébe, és készítsünk egy alufólia sátrat a hús köré. Irány a sütő, és addig süssük, míg a maghő el nem éri a 85-90 fokot. Ez bele fog telni néhány órába, így addig lesz időnk összedobni egy coleslaw-t, vagyis a káposztasalátát. Ehhez kelleni fog nekünk káposzta, répa, újhagyma, koriander. Ezeket mindegy nagy tálba aprítjuk. Mehet bele fél csésze majonéz, egy fél lime leve, só, bors ízlés szerint. Mehet is a hűtőbe. A húsunk el is érte a kellő maghőmérsékletet nagyjából 4 óra alatt, így kivesszük és félretesszük hűlni. A barbecue szószhoz fogjuk a hús serpenyőjéből a szaft felét, és a hagymával együtt áttesszük egy kis lábosba, és elkezdjük forralni. Hozzáadunk 2 kereszt fokhagymát, 3 evőkanál ketchupot, 2 evőkanál cukrot, 3 evőkanál szójaszószt, 1 deci almaecetet és 1 teáskanállal a húshoz készült fűszerkeverékből. Egy botmixerrel pürésítjük, rottyantunk rajta egyet és kész is vagyunk vele. Ha a hús kihűlt, akkor 2 villa vagy az ügyes kezeink segítségével cafatokra szaggatjuk. Beledobjuk egy serpenyőbe és a maradék szafttal átforgatjuk, hogy jó cuccos legyen. Jöhet a legizgalmasabb rész, a szendunk összeállítása. A szendú alapunkat megkínáljuk egy kanál barbecue szósszal, erre halmozunk egy jó adag tépet húst, még egy adag szósz, egy hasonlóan kellemes adag káposztasali,
és készen is vagyunk. Egy hideg sörrel tálalva csak javíthatunk az összhatáson. Jó étvágyat!